Vajon Orbán Viktor vagy Magyar Péter a karizmatikusabb politikus? Ezt a két embert ma milliók követik. Az egyik évtizedek óta van hatalmon, a másik szinte a semmiből robbant be. És mindkettőnek van valamije, amit nem lehet megtanulni az iskolában, amit nem lehet megvenni, és nem lehet lemásolni. Karizmának hívják. Karizma trénerként az elmúlt 10 évben az üzleti világ több mint 1600 szereplőjét támogathattam már. Köztük számtalan cégvezetőt, vállalkozót, közép- és felsővezetőt, akik ma már magukhoz képest sokkal magabiztosabban tudnak előadni. És bár az idén 5 éves Karizma Podcast egy üzleti, önismereti podcast, ma egyetlen epizód erejéig mégis belépünk a politika világába. Én továbbra is maradok az üzleti világnál, de Orbán Viktor és Magyar Péter karizmájának elemzésén keresztül szeretném, ha jobban megértenénk, hogyan működik a politikai kommunikáció. A mai vendégem Dúl Szabolcs, politikai elemző, akivel együtt nézzük meg, hogy mi van a sorok mögött. Szabi, örülök, hogy elvállaltad a felkérést. A Karizma Podcast régi lelkes nézője vagyok, úgyhogy nagyon köszönöm a meghívást, és szerintem is egy nagyon izgalmas témába kezdünk most bele. Ha azt mondom, hogy Orbán Viktor karizmája, akkor mik az első gondolatok, amik eszedbe jutnak erről? Szerintem, hogyha ilyen közvéleménykutatást tartanának ebből a szempontból, hogy kiket tartanak karizmatikus politikusnak mondjuk a rendszerváltás óta a magyarok, akkor olyan válaszok születnének főleg, Orbán Viktor egészen biztosan közte lenne, akik jó fórumokat tartottak, Horn Gyulától kezdve Gyurcsány Ferencig, olyan embereket említenének, akik jó szónokok voltak. Úgyhogy Orbán Viktornál én azt gondolom, hogy az első, ami eszünkbe jut, az az, hogy jó szónok, megvan ez a történetalkotási és történetmesélési képessége, és ezáltal az ő karizmája ebben a környezetben tud a legjobban működni. Egy fontos dolgot kimondtál, az, hogy a karizma önmagában nem létezik, tehát minden esetben egy társas kapcsolódásról beszélünk, ugyanis a követők, a közönség által épül fel az a fajta karizma, sőt, igazából a követők mondják a szónokra, jelen esetben a politikusra, hogy adott esetben karizmatikus. Így van, és a karizma az, hogy milyen szituációkban működik, ez nagyon is nagy felkészülést és vizsgálatot igényel a saját stábja részéről. Vannak olyan politikusok, akiknek a karizmája leginkább a saját tábor előtt, a saját közönség előtt működik a legjobban. Orbán Viktornak a politikai építkezése azért az elmúlt 16 évben az úgy követhető nyomon, hogy leginkább saját tábor előtt beszélt, egyre terebélyesebb közönség előtt, és azt láthattuk, hogy Orbán Viktornak az a fajta szónoki képessége az elsősorban olyan szituációkban működik, amikor igazából az egész rendezvény, az egész esemény köré épül, ő van az egésznek a csúcsán, és hogyha visszagondolunk, akkor nagyon sokáig az is volt a politikai kommunikációs stratégia, hogy Orbán Viktor nem tartott sok rendezvényt, igen, nem mondott sok szónoklatot, volt, hogy egy hónapig meg se szólalt, tették ezt persze a körülötte lévő fideszes politikusok, és amikor egyszer megszólalt kiemelt eseményeken, évértékelőn, tusványoson mondott egy beszédet, vagy elmondott egy olyan szónoklatot, aminek a rendkívüliességét a ritkasága adta, akkor lehetett látni, hogy a karizma az persze működik, de tesz is róla a kampánystáb, hogy ez minél jobban működjön. De korábban persze Orbán Viktor bemutatta vitaszituációkban is, hogy képes a karizmáját működtetni. Most ebben a kampányban az az újdonság, hogy megint olyan szituációkat kellett legyártania a fideszes kampánystábnak, ahol ezt a karizmát újra meg tudták mutatni, podcast turnéktól kezdve ilyen kérdés-válaszos gyűlésekig. És most, hogy Orbán Viktort te is több helyzetben, több kontextusban látod, mi a meglátásod, hol működik továbbra is Orbán karizmája a legjobban? Az, hogy mit tesz egy politikust karizmatikussá, mi különbözteti meg más politikustól. Erre mesélek egy jó példát egy személyes találkozásunknál. Az ő karizmáját mi különbözteti meg a többi fideszes politikusétól. Ugye azt láthattuk itt az elmúlt években, hogy amikor
újságírók, vagy bármilyen olyan helyzet történik, ahol a média megjelent, megpróbálták megkérdezni a fideszes politikusokat, akkor hárítottak, sarkon fordultak, nem nyilatkoztak, elővették a telefont, vagy megmondták, hogy önnek nem nyilatkozom, fake news, és így tovább, és így tovább. Én egyszer a parlamentben összetalálkoztam váratlanul a folyosón Orbán Viktorral, és hogy kezelte ő ezt a szituációt, ami hát nyilván egy ilyen elkerülhetetlen kérdés-válasz helyzetté vált, és kérdezte, hogy na hát milyen kérdéssel szeretném letámadni őt. És mondom, hogy én nem támadok semmilyen kérdéssel, csak felteszek pár dolgot. Ebben a pillanatban megjelent az ő sajtófőnöke, aki akkor Havasi Bertalan volt, és mondta, hogy nem lehet a miniszterelnöktől kérdezni, most mennünk kell, sietnünk kell tovább. És Orbán Viktor rám nézett, és mondta, hogy látja, hát milyen sorsom van, hát sajnos engedelmeskednem kell, elnézést kérek, és tovább ment. Tehát, hogy ez a fajta megoldása, és te is mosolyogsz, én is mosolyogtam rajta, valójában azt mondja a fogadó fél, a kikosarazott fél is, én is azt mondtam, hogy ez ezért egy karizmatikus megoldása volt a helyzetnek, hogy ne nyilatkozhasson. A politikai célt elérte, de úgy kezelte, hogy valójában én is itt széttártam a kezem, és azt mondtam, hogy ügyes. Hogyha rátérünk a másik politikusra, ugye Magyar Péterre, Magyar Péter karizmájában milyen főbb különbségeket látsz Orbán Viktoréhoz képest? Szerintem jól tetted fel a kérdést, mert óhatatlanul van egy csomó hasonlóság. Karizmatikus politikusok között mindig találunk olyan párhuzamokat, hogy például tényleg ő is jól beszél a közönség előtt, ő is nagyon gyorsan tud frappánsan reagálni, és a politikai érdekeinek megfelelően átkeretezni történeteket. Magyar Péter annyiban volt és került más helyzetbe, amikor ő a politika színpadára lépett, hogy ellenzéki vezetőként teljesen biztos volt, hogy neki sokkal több konfrontatív szituációt kell megvívnia. Akár a fideszes politikusokkal, akár olyan kormányközeli influencerekkel, médiamunkásokkal, bárkivel, akivel ott látunk egy olyan helyzetet, hogy szemtől szembe állt. Vagyis Magyar Péternek hiába erőssége az, ugyanúgy, mint Orbán Viktornak, hogy a saját tábor előtt tud szerepelni, tudja csillogtatni a retorikai képességét, neki is megvan az a fajta erős történetmesélési képessége, hogy az aktuális történéseket beillessze a saját narratívájába, de Magyar Péternek vizsgáznia kellett, és ez elkerülhetetlen volt, hogy a konfrontatív szituációban is működni tud-e ez a karizma. És én azt láttam, hogy miután Magyar Péter folyamatosan a kormánykommunikáció egy agresszív emberként igyekezett keretezni, egy olyan politikusként, aki felkapja a vizet, idegesen reagál. Ez azért fontos, vagy azért tette ezt a Fidesz, mert aki egy ilyen robbanékony, impulzív alak, azt kevésbé szeretjük megválasztani egy olyan mérlegelést igénylő pozícióra, mint a miniszterelnökség. Ezért Magyar Péter a saját maga karizmájába beillesztette azokat a módszereket, hogy ő nyugodtan, visszafogottan tud reagálni ezekre a konfrontatív helyzetekre. Lehet, hogy belül fortyog, lehet, hogy mást mondana, de hogy én ezt is a politikusi karizmához sorolom, hogy felismeri azokat a szituációkat, amikor ő a csendes, visszafogott reakcióval tudja megnyerni a közönséget. Erre talán a legemlékezetesebb példa az a bizonyos elhíresült Mencer magyar csörte. Pont ez jutott eszembe, igen. A pécsi gyermekotthon előtt volt, igen. És annak már azóta azért kiderült, én is a háttérbeszélgetéseimből tudom, hogy volt egy olyan célja, hogy provokálják is Magyar Pétert, és országvilág láthassa, hogy akkor itt tényleg egy kocsmai szintű vita hogy tud kialakulni, és Magyar Péter azonnal felismerte, hogy ebben a szituációban neki nyugodtnak kell maradnia, neki valahogy nem a
visszatámadás, az agresszív módszerrel kell megnyernie ezt az adott szituációt, hanem éppen a nyugodtságával, vagy azzal, hogy mondjuk az órát befogva félrevonul, hogy micsoda piaszag van itt körülöttünk, tehát humorral. És ez a másik, hogy a karizmához sorolom a humornak a használatát. A politikában nagyon óvatosan kell bánni a humorral. Mert nagyon könnyű megbántani valamilyen tábort, ugye? Akár például. Van ennél egy praktikusabb oka is, méghozzá az, hogy minden tiszteletem természetesen a magyar közönség és a magyar választóké, de a többségnek nincs humorérzéke. Vagyis ezt szerintem tartalomgyártóként mi is sokszor tapasztaljuk, hogy óvatosan kell bánni a viccekkel, meg a humorizálással, és azt lehet látni, és szerintem a karizmatikus politikusnak az is egy sajátja, hogy jól elhelyezett poénokat a megfelelő időben elő tud adni. Érzi azt, hogy a közönség mikor vevő arra, hogy elvicceljen valamit a politikus, és mik azok a határok, amelyeket be kell tartania. És Magyar Péter, akár az országjárását nézzük, akár az interjúit nézzük, akár ezeket a konfrontatív szituációkat nézzük, nagyon is jól tudja adagolni, tényleg patika mérlegen, hogy lehet humorosnak lenni, mi az, amit viccel el tud ütni, és mi az, amikor komolyra kell fordítani a szót. Egészen attól kezdve, hogy milyen gúnyneveken hívja a politikai ellenfeleit, egészen odáig elmegy, hogy mik azok a panelek, amiből építkezve, akár ilyen humoros kiszólások, hogy Lázár János, te nem ávozzál, hanem távozzál, és akkor ezen együtt nevet a közönségével. Tehát ezekkel a panelekben építkezve nagyon is magával tudja ragadni a közönségét. Orbánnál hogy jelenik meg a humor? Nála is megjelenik, és ritkább ez azért, de abszolút Orbán Viktor az, aki mindig leginkább a fideszes politikusok közül megengedi magának, hogy valamivel viccelődjön, hogy összekacsincson. Butaság, csacsiság és hasonló gyermekes szavakat használ akár? Igen, plusz elsősorban a régi ellenzéki politikusok adott esetben hebehúrgya vagy humoros lépéseit ő előszeretettel gúnyolta ki egy-egy félmondattal, egy-egy célzással. Orbán Viktornak a humorizálásnál az szokott lenni általában a stratégiája, bár elmondom, hogy ilyesfajta mély kvantitatív vizsgálatot nem végeztem, de Orbán Viktor általában célozgat, összekacsint a saját táborral, ő úgy teremt ilyenkor kapcsolódást a közönségével, hogy tudja azt, hogy ők is miről gondolkodnak, van egy közös tudásbázisunk, és arra célozva tesz mindig egy vicces megjegyzés. Most ami eszembe jut így hirtelen, hogy annak idején, amikor a kormánypárti táborban eléggé tartotta magát az a mesterségesen gerjesztett pletyka, hogy Vona Gábor, aki akkor a Jobbik elnöke volt, ő neki lehetnek valamilyen homoszexuális kapcsolatai, ugye volt ez a lejárató kampány ellene, akkor maga a politikai vezető, az ő karizmája természetesen nem engedte azt, hogy szemtől szemben így támadja meg Vona Gábort. Nem is úgy pozícionálták, hogy ő egy szinten lenne Vona Gáborral, de a parlamentben azért megengedett magának egy olyan humoros kitételt, hogy én nem szoktam lányok, asszonyok szoknyája mögé bújni. És ezzel átszakította ugye ezt a történetet, és összenevetett a saját táborával. Tehát Orbán Viktor így használja a humort, Magyar Péter ennél sokkal explicitebb módon, sokkal inkább kimondottan, és a saját közönséggel sokkal többször együtt nevetve. Hogyan fejlődött a két politikus karizmája az évek, évtizedek alatt? Kezdjük először Orbán Viktorral. Ő ugye legelőször talán 89-ben Nagy Imre újratemetésén mondta el az első igazán hatásos beszédét. Milyen volt az akkori Orbán Viktor féle karizma, és milyennek látod ma? Mik a fő hasonlóságok és különbségek? Ugye az első történelmi emlékünk Orbán Viktorral az tényleg ez a beszéd Nagy Imre újratemetése, amelyre most előbb céloztál, és az rögtön egy karizmatikus lépés volt, hogy azóta már tudjuk, hogy volt egy megállapodása
az ott lévő felszólalók között, hogy azt, hogy a szovjet katonákkal mi van, azt, hogy hagyják el Magyarországot, az nem egy olyan téma, amelyet szóba hozunk egy ilyen emelkedett pillanatban, mint a Nagy Imre és Mártír társainak a temetése is. Orbán Viktor első karizmatikus lépése ugye az volt, hogy fittyet hányt erre, megszegte ezt a megállapodást, így aztán ő mondta az összes szónok közül a legemlékezetesebb beszédet. Szerintem nem is nagyon tudjuk már, meg tudják a választók felsorolni, hogy ott kik szólaltak fel. Na most ugye az, hogy Orbán Viktor azért már több mint 36 éve a politikai pályán van, többféle szituációban ellenzéki vezetőként, miniszterelnökként, most már egy ilyen rendszerépítő, ugye 16 éve kormányzó miniszterelnökként. Ezek mind-mind más politikai szituációk, és az ő karizmájának másfajta működését igénylik. És itt szerintem van egy olyan fontos dolog, ami a politikai karizmának a működését nagyon is meghatározza, ez ellentétben állhat, mint amiről itt ebben a műsorban is szoktatok beszélni az üzleti karizmával szemben, hogy a politikusi karizmát mindig az adott politikai szituációban, az adott politikai történetnek alárendelten használják. Tehát, hogy valójában a politikában ugye a cél a szavazók gyűjtése, a szavazók megszólítása, és végső soron ugye mindig a választások megnyerése. És az, hogy egy politikus, karizmatikus, hogy van egy tábornak egy karizmatikus vezetője. Ez azt látjuk, hogy a mai agyon mediatizált világban kulcsfontosságú. Kell egy név, kell egy vezető, akihez tud a közönség viszonyulni, és akkor az X-ek azért sokkal jobban elhelyezhetőek. Itt akár azt is mondhatjuk, hogy az emberek nem is annyira pártokra, programokra, hanem vezetőkre szavaznak? Ennek olyan nagy jelentősége van? A vezetők, meg az, hogy végül is ki van az adott tábornak a csúcsán, és mi hozzá az érzelmi viszonyunk, az nagyban meghatározza azt, hogy kire szavazunk, kit választunk. A régi ellenzék az hosszú éveken át, egy évtizeden át, több mint egy évtizeden át azt a politikai hiányosságát nem tudta rendezni, megoldani, hogy nem volt egy darab karizmatikusnak nevezett vezetője, pontosabban, aki volt, Gyurcsány Ferenc, ő nem tudott ennek a tábornak az élére állni a belső elutasítottsága miatt. Tehát ez például a régi ellenzéknek volt sok egyéb politikai gondja mellett egy ilyen karizma problémája, a karizmatikus vezető problémája. Bárki, aki jött a régi ellenzékből, már a nevükre se emlékszünk, mint volt egy olyan hátránya, hogy kevésbé tudott karizmatikus vezetőként viselkedni, és azt mondani például Gyurcsány Ferencnek, hogy te a múlt vagy, és nem foglalkozunk veled. Ugye ezt Magyar Péter tette meg először, hogy ő nem csak Orbán Viktort szeretné eltakarítani, hanem Gyurcsány Ferencet is. Ez volt ugye gyakorlatilag a színre lépésének az első mondata. Visszagorva arra a kérdésedre, hogy akkor végül is tök egyszerű lenne a politika, védj egy karizmatikus vezetőt, tedd egy tábornak a csúcsára, és már is jönnek és dőlnek a szavazatok. Ez azért nem ilyen egyszerű, mert hogy ahhoz, hogy egy politikusi karizma működőképes legyen, kell hozzá nagyon sok elem. Pártszervezettől, pártprogramon át, politikai történetig nagyon sok olyan alkotó része van. Ezeket úgy képzeljük el, hogy, és ezt például a politikai programokról szoktam mondani, hogy hasonlatosak ezek a tortasütésnél a liszthez. Azaz, hogy a liszt az nem egy olyan dolog, amit kóstolgatni szoktunk, nem liszt alapján választunk tortát, nem végig nézzük, hogy akkor mik ezek a szemcsék, viszont a tortasütéshez elengedhetetlen. Természetesen az alapján választunk tortát is, hogy megnézzük a vitrínbe díszítéssel, kinézettel, mindennel együtt, és akkor azt kérjük a cukrászdában. Nem kérdezzük meg, hogy milyen liszt van benne, nyilván, hogyha a gluténmentes vagy nem, az más kérdés, de ennél jobban nem érdeklődünk a liszt minősége iránt, de hogyha nincsen liszt, nincs program, nincs politikai történet, akkor nem készül el a torta.
hiába tudnánk nagyon jól feldíszíteni, nagyon jól kínálni abban a vitrínbe. Nagyjából egy ilyen párhuzammal tudnám azt elképzelni, hogy ahhoz, hogy egy politikusnak a karizmája működjön, nagyon sok elemnek a helyén kell lennie, és ki kell találnia a kampánystábnak, hogy mi az a program, történet, szervezeti struktúra, körítés, amelynek keretében az a politikusi karizma a legteljesebb fényében tud ragyogni. Most ezt az analógiát használva, akkor az a kérdésem, hogy ugye Magyar Péter 2 éve tűnt fel a színen, ugye 2024 februárjában ment be a Partizán stúdiójába, hogy akkor az ő karizmájának mekkora szerepe volt abban, hogy mára 2026 márciusára, áprilisára a legnépszerűbb politikussá tudott válni Magyarországon, és felépítette a legnagyobb pártot. Elengedhetetlen szerepe volt. Tehát főleg azért, és itt nagyon fontos az egész ellenzék történetét is vizsgálni, hogy maga az ellenzéki oldal, az hát már több mint egy 1,5 évtizede kiéhezett arra, hogy legyen egy olyan vezetője, karizmatikus, aki megmondja, hogy merre van az irány, aki döntéseket hoz, ezeket a döntéseket nem csak meghozza, hanem meg is tudja indokolni, el tudja mondani, el tudja magyarázni, és még egy fontos, és utána meg is tudja valósítani, csinálja ezt a dolgot. Magyar Péter nem csak beszélt, hanem csinálta is közben az országjárást. Ugye ez volt az első ilyen nagy politikai eszköze, amely tulajdonképpen nem csak eszköz volt, hanem maga a Tisza áradás történetének egy ilyen felhajtó ereje volt. Amit ő elhatározott, azt megcsinálta. És itt erre azért már tudunk olyan példákat is, hogy amikor tüntetéseket hirdetett, vagy valami kampányrendezvényt hirdetett, akkor volt az, hogy a színpadról elmondta, és az ő kollégái, akik ott álltak a színpad, vagy éppen ott az autó tövében, azok ott akkor nézték a saját Google naptárjukat, hogy akkor mennyi idejük van megvalósítani ezt a dolgot. És Magyar Péter erre azt mondta, hogy ezt bár természetesen tisztában van, és a kollégáktól utána elnézést kért, hogy készhelyzet elé állította őket, de azt is megindokolta nekik, hogy ezt azért tette, mert az a tapasztalata, hogyha előtte egy vezetői értekezletre, vagy a heti értekezletre behozza ezt a témát, akkor mindenki ugye elkezdi mondani, hogy melyik időpont miért nem jó, melyik időzítés az miért nem jó, ehelyett inkább mi lenne jó, és akkor megy az idő, és valójában nem valósul meg a rendezvény. Így viszont ő karizmatikus vezetőként leütött valamit, és ami még ennél is fontosabb volt, utána tudott gondoskodni arról, hogy az is legyen, amit ő elmondott előre. Meg tudta győzni az ő körülötte állókat is erről. Tehát nem csak a szavak szintjén volt karizmatikus, hanem a tettekben is kvázi megvalósította azt, amit a szavaival elmondott. Igen, és ebben az ellenzéknek iszonyatosan nagy hátránya volt. Tehát Orbán Viktornak azért több évtizedes munkája volt, ez sem mindig így volt a Fideszben, hogy amit Orbán Viktor mond, az valójában azáltal, hogy elmondja, azáltal döntésnek minősül, azáltal egészen biztos mindenki, hogy tett is fogja követni. Tehát, hogy Orbán Viktornak azért, hogy úgy alakítsa ki az egész Fidesznek a működését, hogy ennyire megkérdőjelezhetetlen vezetője legyen annak a pártnak, nagyon sok évtizedes szervezeti munkába került. Magyar Péternek azért nem volt szüksége ilyen sok évtizedre ehhez, mert ugye nem volt szervezet. Úgy építette a szervezetet, azok csatlakoztak utána ehhez az egész történethez, akik innentől a karizmatikus vezető történetének részesei szeretnének lenni. Tehát itt valójában, amikor azt kérdezett, hogy mennyiben volt fontos az ő karizmatikus mi voltja, akkor ez is egy felhajtó ereje volt a Tisza történetének, hogy sokan szeretnének hozzá valamilyen módon kapcsolódni, valamilyen
módon a részesei lenni ennek a sztorinak, amit ő saját maga elkezdett és mesél immár 2 éve. Az üzleti világban én azt látom, hogy egy karizmatikus vezető az képes befolyásolni a munkatársainak, a közönségének az érzelmeit. Mi a helyzet ezzel a politikai kommunikációban, és ha ott is ez releváns, feltételezem, hogy az, akkor a 2 vezető, Orbán Viktor és Magyar Péter milyen érzelmeket igyekszik kelteni jelenleg a választókban, a táboraikban? Hogyha ugye azt gondolja valaki távolról, hogy a politika az ilyen nagyon racionális, tudomány nagyon is sok ilyen racionális döntés alapján zajlik, és igazából itt sok ész kell ahhoz, hogy embereket megnyerjenek, vagy adott esetben szavazatokat nyerjenek, akkor romboljunk egy picit itt illúziókat. Tehát azért az érzelmeket nagyon is lehet használni, és szokták is használni a politikában, már csak azért is, mert végső soron, amikor a többségbe megy a választófülkébe, akkor tehát a szavazók többsége az egy kialakított érzelmi viszonyulással szavaz valakire. És ezért a politikai kommunikációnak van az a sajátja, hogy nagyon is az elején eldönti a stáb, a kampánystáb, hogy milyen érzelemre, milyen alapérzelemre szeretne hagyni az a politikust. És az a történet, amit ő mesél, az valójában a választóknak milyen érzelmét biriszkálja. És ez most nagyon jól azonosítható ebben a kampányban, hogy milyen 2 ilyen alapérzelemre játszik rá a 2 vezető. Orbán Viktor már elővette azért több választási kampányban, most is a félelemre játszik. Itt hozzáteszem, hogy ezek, amiket mondok, ezek így nem morális alapon ítéljük meg ezeket a dolgokat, hogy szabad-e a félelemmel játszani, vagy nem szabad, mert itt politikai keretrendszerbe gondolkodnak azon, hogy ha arról beszél Orbán Viktor, itt háború lehet, világháború lehet, mi is részesei lehetünk, de ugyanez ez az érzelmi ráhatás volt, vagy félelemkeltés volt azzal kapcsolatban, hogy migránsok jönnek, akik lányainkat, asszonyainkat megerőszakolhatják, és ez ellen kell védekezni, ez volt ugye a 2018-as kampány. Tehát ez a fajta történetmesélés, ez arra hat, hogy a választók a fő döntésüket, az X-üket a bennük szunnyadó félelemérzése miatt hozzák meg. Ez azt jelenti, vagy ez azért egy jó politikai eszköz mindenkori kormányok, vagy mindenkori kampányoló pártok számára, mert a félelem ugye ez egy olyan erős érzés, hogy valójában emellett el tud törpülni minden más olyan probléma, ami zavar minket. Tehát az, hogy mondjuk késnek a vonatok, vagy az, hogy a légkondik nem mennek rendben a kórházakban, vagy hogy a kenyérára miatt panaszkodunk, ezek a problémák jelen voltak az előző kampányokban is, de mivel nagyon sokak döntését a félelem határozta meg, azt, hogy valami ismeretlentől, a háborútól, a migrációtól, a magas energiaszámláktól, bármit ilyesmitől féltünk, ez felül tudja írni a döntésünket. Tehát Orbán Viktor a félelemre, mint érzelemre játszik. Magyar Péter egy teljesen más stratégiát választva a reményre helyezte a hangsúlyt. Azaz, hogy reményt szeretnek kelteni. Mindenkinek más természetesen a reménye, hogy adott esetben egy kormányváltás, rendszerváltás után mi következik, és ugye próbálja is a Fidesz ezt az egész reménykeltés dolgot úgy lecsavarni, hogy hát beszéljen arról Magyar Péter, hogy mi is fog történni, milyen konkrét intézkedések, mit fognak kezdeni az adóval, mit fognak kezdeni a rezsiszámlákkal, a nyugdíjakkal, és így tovább, és így tovább. De Magyar Péter nagyon tudatosan, miután a reménykeltést helyezte fókuszba, ezért tudja, hogy nem arról kell beszélni, hogy egész konkrétan mi lesz, mert azzal ugye nagyon sokaknak a reményét esetleg szertefoszlathatná. Nem lehet olyat mondani politikában sem, ami mindenkinek tetszik természetesen. És ugye a Fidesz a saját maga történetében
úgy próbálja meg ezt a Magyar Péteri reménykeltést szertefoszlatni, hogy még jobban rájátszik arra a félelemre, hogy hát itt valami ismeretlen új kormány jöhet, aki ismeretlenül valami reményt akar kelteni, ki tudja, ki küldte, ki tudja, merre haladnak. Úgyhogy, ha ilyen leegyszerűsítve össze lehetne foglalni, akkor Orbán Viktor a félelemmel, míg Magyar Péter most ebben a kampányban a reménnyel próbál kampányolni, de volt olyan szakasza Orbán Viktornak sok választással ezelőtt, a 90-es években, amikor ő választotta a remény, mint alapérzelmet így a kampánya fókuszában, hiszen amikor még ő járt a 30-as, 40-es éveiben, még nem volt miniszterelnök, akkor nagyon sokak számára Fidesz és Orbán Viktor testesítette meg azt a reményt, hogy a rendszerváltás után itt valami új és jó korszak következhet. Hát ahogy haladt az idő, azért azt értjük, hogy Orbán Viktor most már ezzel a reménnyel ugye nem tudna operálni. Tehát azt mondod, hogy az érzelmek keltése, például Orbán Viktor esetén a félelemkeltés az valójában az egy eszköz a cél érdekében, ami egyértelműen a hatalom megtartása. Igen, de hogy itt ezeket ne is úgy kezeljük, mint morális kategóriák, hogy akkor meddig lehet rettegtetni csak azért, hogy kapaszkodjon valaki a székébe. A politika az arról szól, hogy politikai célokat szeretne megvalósítani egy vezető, és ehhez bizony hatalmat kell szerezni, és a hatalmat meg kell tartani. Innentől, hogyha megvan a politikai cél, akkor az, hogy a hatalom megtartása, mint eszköz megmaradjon, minden más eszköznek minősül. Például most a félelemkeltés eszköze, vagy a másik oldalon például a reménykeltésnek az eszköze, hogy hatalmat szerezzen a Tisza párt. Ezeket morális értelemben azért nem kell kezelni, vagy nem érdemes kezelni, mert hogy ezek mind politikai keretrendszerben értelmeződnek, és találódnak ki, hogy ilyen szépen mondjam. És szerintem itt jön be egy fontos különbség, hogy te, mint politikai kommunikációs szakembert, ezt tudod a politikai keretrendszerben értelmezni és elfogadni, és nem csinálsz belőle morális kérdést, de például én, aki nem a politikai keretrendszerben mozog, számomra ez sokszor dühítő, hogy csak azért keltenek félelmet emberekben, hogy féljenek, és ezáltal oda szavazzanak. Ha már csak érzelmileg nézve, akár trénerként, ugye most választani kéne az érzelmek között, ugye 6 alapérzelem létezik, az öröm, a bánat, a harag, a félelem, az undor és a meglepetés. Tehát ezek közül, amit legkevésbé kívánok magamnak, a szeretteimnek, a barátaimnak, és igazából senkinek nem kívánok, az a félelem. Tehát helyette sokkal inkább örömöt, hitet, reményt. Érted a különbséget? És ezt most laikus állampolgárként mondom. Igen, de hogy pont azért, mert a félelem az egy nagyon erős érzelem, hogyha például egy kampány másik érzelemre helyezi a hangsúlyt. Mondjuk a bánatra. Volt egy olyan kampánya is ugye a Fidesznek 2006-ban, a Rosszabbul élünk, mint 4 éve kampány, szerintem jó néhányan emlékeznek erre, ahol valójában az a központi érzelem volt a kampány fókuszában, hogy itt tényleg minden rosszabb lett. A szocialisták alatt egy ilyen sírónénit tettek a plakátokra. Ennek, mint érzelem, a bánat volt azért a középpontjába. Felülírható. Tehát, hogy ezek például ezek nem is lett sikeres ez a kampány a Fidesz számára, mert sok másik érzelemmel ezt felül lehet írni. A Fidesz pont azért, mert az elmúlt választásokon begyakorolta azt, hogy a félelem az egy nagyon jó mozgósító erő a saját szavazói számára, ezért politikai szempontból törvényszerű, hogy élezze. Amit előbb mondtál viszont, hogy az egyszerű szavazó számára, aki nem politikai kommunikációs szakértő, és nem is kell, hogy az legyen, és morális kategóriákat is vizsgál. Ezek nem elhanyagolható dolgok, mert nagyon is tudnia kell természetesen egy karizmatikus vezetőnek is, meg egy kampánystábnak is, hogy hol lép át morális határokat. Azért kell tudnia, mert hiába valami politikailag kifizetődő, hogyha ezzel a mérleg másik serpenyőjében az van, hogy nagyon sokan úgy látják, hogy itt most morális határoknak az átlépése zajlik. És én úgy látom, hogy a Fidesznek az eddigi sikerei, azok nagyjából
annak is tulajdoníthatóak, hogy pontosan tudták azokat a dolgokat, hogy mikor van adott esetben feltételezhetően morális határátlépés, és utána a választóknak a többsége viszont ezt el tudta fogadni adott a politikai cél érdekében. Ugye ez ugyanaz a kérdés, hogy hazudhat-e a vezető? Lehet-e olyan, hogy mondjuk egy karizmatikus vezető nem mond igazat, és mi van, hogyha lebukik ezzel? Ezek is mind ilyen kérdések, és ez morál szempontú megközelítése a dolognak, mert hát hogyne? Hát a politikában nagyon sokszor az van, hogy nem mond igazat a vezető, de a választóknak, a szimpatizánsoknak a jó része, még ha tudja is, hogy itt valami nem igazmondás vagy hazugság hangzott el tudja fogadni, vagy a nagyobb cél érdekében, vagy azért, mert jó magyarázatot kap erre a vezetőtől. Akkor ezzel azt is mondod, hogy a politika nem is az igazságról szól? Nincs is jelentősége annak, hogy egy politikus igazat mond-e, vagy nem? A politika nem az igazmondásról szól, de ettől függetlenül természetesen van jelentősége annak, hogy mit mond egy politikus, és hogy mondja, és igazat mond-e. Nekem az a tapasztalatom úgy, hogy minden oldali politikussal nagyon sokat beszéltem már életemben, lehet, hogy túl sokat is, hogy a politikus sem szeret hazudni. Ez lehet, hogy valakit most így teljesen meg fog rázni, de hogy sokkal inkább a politikus, hogyha egy számára kellemetlen ténnyel szembesül, vagy kellemetlen dolgot kellene mondania, akkor sokkal inkább eltereli a szót, nem mond semmit, átkeretezi a dolgot, máshogy fogalmaz, nem fejti ki az igazság minden részleteit, és így tovább, és így tovább. Tehát számtalan olyan eszköz van, amelyet morális kategóriánkban mondjuk lehet, hogy hazugságnak tekintenénk, de politikai szempontból egész egyszerűen politikai kárt könyvelne el, ha elmondanám az igazat. És a politika pont emiatt nem szólhat a teljes őszintességről, mert a teljes őszinte, még akkor is, ha egy politikus azt mondja, hogy ő mostantól mindenben őszinte lesz, és kegyetlenül meg fogja mondani az igazat mindenkinek, körülötte szavazóknak mindenhol, nagyon sok esetben a teljes őszintesség az politikailag kontraproduktívvá válik. Mondok erre egy jó példát csak, hogy értsük. És ezt nekem egy olyan cégvezető mesélte, aki bement a politikába, és a politikában, és utána szembesült a politika kíméletlen logikájával. Az volt az ő alap feltevése, vagy az ő cégvezetői politikája, hogy úgy mondja, vagy cégvezetői arszpolitikája, hogy ő úgy tudja a saját munkatársait, a körülötte lévőket minél jobb munkára sarkalni, hogy már az első lépéseknél bevonja őket a döntésekbe. Mindenkivel, akivel tudta, hogy valamilyen ponton majd be fog csatlakozni abba a feladatvégzésbe, a lehető legkorábbi időszakban beszélt, kikérte a véleményét, igyekezett úgy alakítani, hogy ezáltal mindenki bevonva érezve magát a lehető legjobb teljesítményt nyújtsa, és ezáltal nyilván a cég is jobban tud szárnyalni, hogy igazából mindenki tudja, hogy mi az irány, és ugyanabba az irányba megyünk, és ugyanazt szeretné. Na most a politikában, ő maga mondta, ez nem működik. Ez egész egyszerűen kész öngyilkosság tud lenni bizonyos szempontból, hogyha ő őszinte lenne az összes kollégájával. Tehát amikor tervez valamilyen politikai lépést mondjuk a vezetőség, és például azt, hogy mi fog történni szombaton, és megkérdezi az ő volt erre példa, megkérdezte az ő legközvetlenebb kollégája csütörtökön, hogy akkor mi lesz szombaton, és neki azt kellett mondania, hogy erről ezt most nem tudom, vagy nem lesz semmi, mert nem mondhatta meg neki, hogy tudja, hogy mi lesz szombaton, és nem mondhatta meg neki, hogy te se csinálj programot, mert dolgod lesz, mert védeni kell azt a politikai információt. És nagyon sok esetben ugyanígy van a politikus is, és hát a kampány ennek egy különlegesen kiemelt része, hogy mindent ma választás szempontjából
mondanak, tesznek, mérlegelnek a politikusok, egész egyszerűen bizonyos dolgokat most nem mondhatnak el, mert az elmondásukkal, az őszintességgel politikailag azonnal meg is hiúsulnának ezek a dolgok. Ezt abszolút értem, és látom ennek az üzleti világbeli vonzatát. Én is ebben éltem meg. Most rájövök egyébként, hogy eddig se éreztem, hogy kacsingatnék a politika felé, de most egyre inkább megerősítesz ebben, hogy maradjak az üzleti világban. Ezért van egy fontos kategória. Ha a karizma pártot megcsinálod, akkor lehet, hogy másképp gondolod. Jó, akkor itt most ünnepélyesen megfogadom, hogy nem lesz karizma párt, úgyhogy maradunk az üzleti és az önismereti világban. De itt alapvetően azért van 3 lehetőség, ugye arról beszélünk, hogy valaki igazat mond, valaki nem mond igazat, vagy valaki azt mondja, hogy ezt most nem mondhatom el. Szerintem ez egy harmadik kategória. Tehát ilyen is belefér. Az ez most nem mondhatom el, az újabb kérdéseket nyit, és lehet, hogy a bizonytalanság az egy még nagyobb politikai károkat tud okozni, mint hogyha azt mondanám, hogy nem. Tehát, hogy ez teljesen más a politikai logikában, hogy például, és ez nem csak mondjuk egy szervezetnél, hanem adott esetben a választók szintjén is a bizonytalan helyzet, a nem döntés, vagy az, hogy egyelőre eltoljuk a távolba ezt a dolgot, az sokkal nagyobb politikai károkat tud okozni, és erre van egy nagyon friss példa most. Amikor megkérdezte a Kormányinfón egy újságíró Gulyás Gergelyt, ugye arról, hogyha abban a helyzetben, hogy itt az iráni háborúval kapcsolatban Donald Trump amerikai elnök azt kérné Magyarországtól, hogy valamilyen katonai beavatkozással segítse a háborúját, mit fog lépni erre a magyar kormány. És hogyha tényleg a morál szintjén az őszinte választ nézzük, erre egy felelős vezető nem mondhat természetesen mást, hogyha lesz egy ilyen kérés, leülünk, megvizsgáljuk pontosan, megfontoljuk, aztán utána döntünk ebben az egészben. Szerintem ez egy olyan válasz, ami logikusan egy vezető erre más nem tud mondani. Gulyás Gergely ugye azt a politikai hibát el is követte, hogy igazat mondott ebben a helyzetben, és azt mondta, hogy megfontoljuk majd, hogyha lesz egy ilyen kérés. Ezzel rögtön egy politikai kárt okozott a saját pártjában, mert hogy a politikája a Fidesznek ugye az, hogy mindenféle katonai beavatkozásra nemet mondanak. Orbán Viktor, aki hát karizmában is felülmúlja ugye Gulyás Gergelyt, rögtön egy szóval ezt az egészet helyre tette, hogy marhaság, hogy nem lesz ilyen, semmi ilyes dolog nem fog történni. Nem tudjuk, és ezt hangsúlyozom, nem tudjuk, hogyha Donald Trump egy ilyen kéréssel fordulna. Nem több európai országhoz már fordult, mondjuk Orbán Viktorhoz, Magyarországhoz, akkor egész pontosan mi lenne erre a válasz, mi követné ezt a dolgot. De ebben a pillanatban politikai szempontból muszáj át vagy B-t mondani, mert a bizonytalanság okozza a legnagyobb politikai károkat. És ez most csak tényleg egyetlen példa arra, hogy főleg a karizmatikus vezetők miért mondanak sokkal inkább A-t vagy B-t, igent vagy nemet kérdésekre, mert ebből még politikailag sokkal egyszerűbb kijönni, mint hogyha napokig, hetekig bizonytalanságban hagynám a közvéleményt és a saját szavazóimat. Akkor azt mondod, hogy ne is várjunk olyat egyik politikustól sem a közeljövőben, hogy kiáll és azt mondja, hogy tévedtem, nem mondtam igazat. Szóval ez teljesen felejtős? Bocsánatot kérek, amiért becsaptalak benneteket? Várhatunk akkor, hogyha a politikusnak a karizmáját építi ez a dolog. Tehát ezt mindig úgy érdemes vizsgálni, hogy a hibáknak a beismerése, a bocsánatkérés, a visszakozás az adott esetben a politikust erősítő tényező lehet. Ezt is éreznie kell, és a karizmatikus politikus érezni szokta. Ugye Magyar Pétertől azért az elmúlt 2 évben azt szoktuk meg, hogy bármilyen támadás éri, ő azzal tudja a saját maga erejét növelni, hogy visszatámad. Rátromfol még egyet. Rátromfol, akár a támadó féllel személyeskedő viszonyba megy, rárak egy másik ügyet, ami a másiknak még kellemetlenebb, és így tovább, és így tovább.
ez díjazza is a közönség, hogy ne hagyja magát. De az ő karizmájába is volt már olyan példa, hogy belefért a visszakozás és a bocsánatkérés. Az emlékezetes 5 kertes ügy, amikor volt ez a bulizása felvételekkel, ugye rendőrségi eljárás is indult ezzel kapcsolatban, ott Magyar Péter egy bocsánatot kért a saját táborától, és jelezte azt, hogy érzi a felelősségét, megbánta ezt a dolgot, nem lesz ilyen. Belefért ott az ő karizmájába, ezt nagyon jó néven vette a közönség. Nem elfordultak tőle, hogy lám, milyen gyenge egy ilyen dolognál, hanem még inkább erősítette az ő politikusi képét. Tehát, hogy minden politikusnál ez beleférhet, hogyha az adott szituáció ezt indokolja. Aztán van egy olyan másik kategória, hogy maga a gyengeség, a hibáknak, a saját hibáknak a beismerése, az olykor fegyver lehet egy karizmatikus politikus legyőzéséhez. És erre megint egy példát mondok, hogy ha már ugye Orbán Viktor karizmájáról elég sokat beszéltünk, volt egy választási kampány, ahol egy nála bevallottan jóval kevésbé karizmatikus politikus tudta őt legyőzni. 2002-re gondolok, amikor Medgyessy Péter, ugye az MSZP jelöltje, lett később ugye a miniszterelnök is, elvállalt egy vitát Orbán Viktorral, kihívta vitázni Orbán Viktort, a nála sokkal karizmatikusabb miniszterelnököt. És emlékszem arra, akkor már újságolvasó gyerek voltam, hogy előtte zajlott hát akkor még létező Népszabadság hasábjain egy nagy lamentálás, hogy hát azért Orbán Viktor fel fogja mosni a padlót Medgyessy Péterrel, annyival jobban beszél, annyival karizmatikusabb már nála. És Medgyessy Péter azt a stratégiát választotta ezen a vitán, hogy rögtön úgy is kezdte, hogy elmondta, hogy nagyon sokan óvtak engem, miniszterelnök úr, ettől a ő beszélgetéstől, nagyon sokat őzött, mert hogy én nem beszélek olyan szépen, mint ön, nem tudom olyan jól elmondani a gondolataimat, mint ön sokkal jobb vitázó, sokkal jobb debattőr, én viszont mégis azért jöttem el önnel vitázni, mert én azt gondolom, hogy bár rosszabbul, de el tudom mondani az igazat, és nem tudom olyan szépen becsomagolni, mint ön, de én legalább igazat mondok. Ez volt nagyjából a véleménye. Na most utólagos felmérések alapján, meg hát a választási eredmény is azért némileg igazolja, Medgyessy Péter azzal, hogy alápozícionálta magát a karizmatikus politikusnak, erényt csinált az ő nem létező karizmájából, ezzel a stratégiával meg tudta nyerni ezt a vitát, majd később a választásokat is. Orbán Viktort ez láthatóan érdemes visszanézni azt a vitát a mai nap is, meglepte ez a fajta stratégia, szerintem nem kellően jó választ adott erre, valami olyasmit mondott, hogy hát érzem, hogy kiéneklik a sajtot a számból, vagyis nem tudott reagálni erre, hogy ott van Medgyessy Péter, aki sebezhetővé vált. Ezáltal szimpátiát teremtett a nézőkben. És ebből következik például megint csak az, amiről a beszélgetés elején beszéltünk, hogy nem olyan egyszerű a politikában a képlet, hogy védj egy karizmatikus politikust, és akkor gyakorlatilag már is megvan a választási siker, mert lehetnek olyan politikai szituációk és stratégiák, amikor a karizmatikus politikust is igazából el lehet verni, és olyan helyzetbe hozni, ahol az ő karizmája hiába csillog, valójában ezek az emberek, a választóknak a többsége nem a karizmatikus csillogásra helyezik a hangsúlyt. Említettél egy fontos fogalmat még, ez pedig a politikai történet. Ugye fontos a karizmatikus politikus, de fontos, hogy legyen egy története, amit folyamatosan újra és újra mesél. Az a kérdésem, hogy egyrészt miért van ennek ekkora jelentősége, másrészt pedig ugye kimondtad azt, hogy a politikusnak nem feladata az igazmondás, vagy legalábbis kontraproduktív tud lenni, hogyha igazat mond, hogy van-e egyáltalán jelentősége annak, hogy a politikai történetnek, amit mesél akár Orbán Viktor, akár Magyar Péter, mekkora köze van a valósághoz, a tényekhez? Én nagyon
régóta foglalkozom a politikai történet fogalmával, sőt, én mondhatom, hogy a politikai jelenségeket, meg ezt az egész politikai küzdelmet mindig szeretem úgy elemezni és úgy elmagyarázni a Facebooktól kezdve a hírlevelemen át minden felületen, ahol megnyilvánulok, hogy valójában az számít, hogy ki milyen történetet mesél, politikai történetet mesél, azt hogyan meséli el, milyen karizmatikus módon, hogyan tudja a valóságnak az egyes elemeit beilleszteni abba a történetbe. Ez befogadói szempontból fontos, ugyanis a választók nem olvasnak programokat, nem úgy fogadják be a politikát, hogy leülnek, jegyzetelnek, Excel táblázatokat csinálnak, számolgatnak. Én elvégzek bizonyos szempontból ilyen kötelező feladatokat is, nem mondom, hogy a világ legizgalmasabb dolga, de hogy ami számít, az a történetmesélés, amit utána egy mondatban, több mondatban el lehet mondani a másiknak. És a történetmesélésben, ebben a politikai történetmesélésben, hát Orbán Viktor volt azért az elmúlt 2024-ig úgy mondom, a koronázatlan, vagy már nem is koronázatlan, hanem megkoronázott király. Ugye Orbán Viktor által mesélt történet 2010 óta az, hogy ő az a magyar miniszterelnök, aki megvédi a magyarokat, ezt a Kárpát-medencében több mint 1000 éve símlődő maroknyi magyarságot mindenféle külső ártalmaktól. Legyen ez a külső ártalom Brüsszel, a rezsicsökkentés letörői, Soros, migránsok, a háború, a Covid, nem sorolom. Tehát mindig, minden egyes időszakban megvolt az a külső veszedelem, amitől Orbán Viktor megvédte a magyarokat. És ezt a történetet különböző eszközökkel nagyon jól mesélte ő is, meg az Fidesznek az egész kampánygépezete. Az ellenzéknek, régi ellenzéknek hiába keresünk ilyesfajta koherens történetet, mert hát ott pont az volt a karizmatikus vezető hiányán túl. A másik nagy problémája, hogy 1000 felé voltak, egymással harcoltak, és az ő történetük még a saját fejükben sem ért össze, nem hogy elmeséljék. És Magyar Péter megjelenésével egy új történetet kezdett. Egy új politikai történetet kezdett el mesélni, és azt ismerte fel nagyon jól, hogy ebbe a történetbe be lehet illeszteni olyan korábbi Magyarországon, vagy a magyar ember számára közhelyé vált ismerős történeteket, mint a Ludas Matyi történet, hogy akkor itt most a Döbrögiken leverjük 3-szor ezt a dolgot, de ugyanúgy a Tékozló fiú történetet is elkezdte mesélni, és a Dávid és Góliát történetre is rákacsintott. Az ő története az valójában arról szólt, hogy az embereknek elegük van nem csak az Orbán rendszerből, hanem a teljes ellenzékből, ebből az egész berendezkedésből nyissunk egy új lapot. Ezt úgy mondja, ugye legyen rendszerváltás, és legyen egy új működő Magyarország. És valójában ugye Magyar Péternek ez a története, amit elkezdett mesélni, ezt azért fogták fel nagyon sokan hitelesnek, mert a körülötte lévő dolgok, azok igazolták mindig ezt a történetet. És Magyar Péter gondoskodott arról, hogy az éppen aktuális napi történést beillessze ebbe. Egy vonat kisiklása, egy kórházban mondjuk a víz nem használható a szülészeten, és így tovább. Tehát mindig ezeket a napi történéseket egybefűzte, és minden nap az országjárásán, a Facebook oldalán mesélte ezt a dolgot. Az Orbáni történet, ami egybe inkább elkezdődött a külpolitikára koncentrálni, ott nagyon kevéssé tudott beilleszteni bizonyos valóságban megtörtént dolgokat, mert hogy a történetmesélés azt azért tarthatják nagyon sokan hazugságnak, mert igazából kiválogatja a valóság történései közül azokat az elemeket, amelyek segítik ezt a történést. És a Fidesznek az egyik fő problémája, azért magyarázom én így, vagy elemzem így a mostani versenyt, hogy
kereste nagyon sokáig, hogy mi legyen ez az ő története, mi legyen az a történet, amit most Orbán Viktor el fog ebben a kampányban mesélni. És a sok-sok próbálkozás után végül is azt találták ki, nagyjából egy évvel ezelőtt, hogy az Ukrajna elleni harc, meg az ukrán beavatkozás elleni harc legyen ez a történet, amitől most éppen Orbán Viktor ebben a kampányban megvédi a magyarokat. És a fő probléma, vagy ami miatt morális szinten sok szavazó hazugságról beszél, az az, hogy az ukrán beavatkozás, az Ukrajna kérdés, az nem ad választ nagyon sok minket érintő problémára. Az ukránok miatt késik a vonat, vagy nem jár a vonat, vagy kell bezárni szárnyvonalakat. Az ukránok miatt van 20 nem tudom hány százalékos infláció, és fizetek a boltban minden egyes hónapban többet. Nem adott választ, és nem tudott választ adni a Fidesznek a története olyan eseményekre, olyan valóságban megtörtént dolgokra, ami érinti a szavazókat. És Magyar Péter felemelkedése az annak tulajdonítható, hogy ő egy olyan történetet mesél, ahol el tudta rendezni a választók számára is, hogy mi történik, mi ez a történet. Ő is kijelölte a bűnösöket, a régi ellenzék vezetője Gyurcsány Ferenc, illetve hát a kormányfő, a rendszer tetején lévő Orbán Viktor, és azt a reményt kínálja a karizmatikus vezetőként nap mint nap, hogyha Orbán Viktort is eltakarítjuk az útból, akkor itt megnyílik az új tiszta lap, és minden sokkal jobban fog működni. Ilyen egyszerű ez a történet valójában, amit mesél. Ebben nagyon sok munkája van, nagyon sok mindenkinek a Tisza pártban, hogy ez a történetmesélés zavartalanul menjen, és a Fidesz pedig egyrészt a saját történetével ezt nem tudta felülírni, másrészt hiába próbálkozott, nem talált olyan eszközöket, hogy Magyar Péter történetét megakassza. Áruljuk el a hallgatóknak, hogy kb. 2 hét van még a választásokig. Lehetséges, hogy a Fidesz egy új történetet fog mesélni? Változtat a történeten, és bedobja ehhez Orbán Viktor karizmáját? Ilyenkor már nem lehet új történetet mesélni. Tehát a választások utolsó 2 hete az már csak a eddigi üzeneteknek a súlykolásáról szól, mozgósításról szól, és önmagában egy politikai történetnek a lecserélése az amellett, hogy hosszú idő, az egy nagyon nagy kockázattal jár. Azért jár kockázattal, mert egy bizonyos létező elmesélt politikai történethez nagyon is elkezdenek viszonyulni választók, érzelmileg más választók persze gyűlölik azt, vagy távol tartják magukat tőle, és hogyha egy párt lecserél egy történetet, akkor elveszíthet nagyon sok választót. Tehát erre, ami a jó példa, hogy tőlem ilyen elemzős országjáráson, amit végzek, szoktak kérdezni, hogy a Fidesz miért nem inkább a fiatalokhoz szól, miért nem onnan nekik mesél történetet valójában. Hát ez azért nem olyan egyszerű, mert hogyha és ezt a Fideszben jól tudják, ha elengednék az idős szavazótábort, a nyugdíjasokat, és nem nekik mesélnék a történetet, akkor lehet, hogy abba a 2 szék között a pad alatt, vagy asztal alatt szituációba kerülnének, hogy elfordulnak tőlük az eddigi választóik, de még nem nyertek meg maguknak az új történettel új választókat. És a másik ilyen probléma, ami miatt a történetváltás az kockázatos, az az, hogy új történethez új mesélő is kell általában. Tehát itt, amikor a műsor elején felrajzoltuk ugye ezt a képletet, hogy a politikai sikerhez nem csak a karizmatikus vezető kell, hanem a program, történet, szervezet, stb., akkor azt tudnunk kell, hogy nem biztos, hogy ezt az új történetet elfogadják ugyanattól a mesélőtől, ugyanattól a karizmatikus vezetőtől, és nem biztos, hogy a vezetőnek a karizmája egy új történetben ugyanígy tudna működni. Lefordítva ezt a gyakorlatra, a rendszerváltás óta valójában Magyarországon Orbán Viktor az egyetlen, akinek sikerült önmaga kialakítania azt, hogy egy új történetet elkezdjen, és új szavazókat gyűjtsön, és újra sikeres legyen. Ugye 2002-es
választás után, meg pláne a 2006-os bukása után Orbán Viktornak iszonyatos erőt kellett ugye mozgósítania, hogy a pártján belül is életben maradjon, illetve, hogy egy újfajta történettel elhitesse azt még egyszer a választókkal, hogy még egyszer rá kell szavazni, és tényleg ő lesz az, aki rendbe tudja szedni Magyarországot. Gyurcsány Ferenc próbálkozott még egy ilyen újfajta történetmeséléssel, politikai feltámadással, hát neki nem lett sikeres ez a történet, és vissza is vonult ugye tavaly. Nekem egyébként az a benyomásom így róla, így laikusként, hogy szerintem benne is volt karizma, de hogy ő mintha eljátszotta volna a karizmáját azzal a bizonyos összödi beszéddel. Hogy utána már nem tudtunk olyan karizmatikus vezetőként eltekinteni? Hogy látod ezt? Én szerintem nem a karizmáját játszotta el, hanem a történet, amit ő mesélt, az egy olyan történet volt, amelyhez tudott volna akár még a választói többség is viszonyulni, de mivel ő mesélte el, az ő hozzá fűződő sokak számára, és hát ebből készültek azért kutatások, tehát sokak számára nagyon negatív érzelmi viszony, az meghatározta azt, hogy a történetet sem szeretjük, amit ő mesél. Hát a régi ellenzéknek pont ez volt a fő problémája, hogy nagyon sokszor Gyurcsány Ferenc pontosan tudta, hogy milyen politikai lépések kellenének, milyen politikai irányba lenne jó mennie a teljes ellenzéknek, de mivel ő mondta, ezért a teljes ellenzéki tábor nem fogadta el. Tehát erre így például egy tök jó példa, hogy Gyurcsány Ferenc 2014-ben egy elég hosszú cikkében vagy dolgozatában megírta azt, hogy a Fideszt csak úgy fogja legyőzni valaha az ellenzéki oldal, hogyha lesz egy ilyen demokrata gyűjtőpárt, hogyha összeáll mindenki egy nagy tömbé, és valójában kialakítják a Fidesszel szemben azt a másik nagy tömböt, ami választási matematikai szempontból szembe tud szállni vele. Ez Gyurcsány Ferenc 2014-ben levezette, ennek a módját is levezette, hiába mondta ezt a maga karizmatikus módján, nem tudta végrehajtani. Magyar Péter végrehajtotta, és hát Gyurcsány Ferencet is elsodorta ez a fajta dolog. Tehát, hogy Gyurcsány Ferencnél pont az volt a probléma, hogy a karizmája az ugyan megmaradt, csak már a történetet nem fogadták el tőle. Térjünk vissza még ide a Fidesz történetéhez. Ugye azt mondod, hogy Orbán Viktor meséli a történetét, és az merül föl bennem, hogy hol van az a tűrés határ, amikor az emberek, akár a Fidesz szimpatizánsok azt mondják, hogy na ez már nem fér bele ebbe a történetbe, ez már nekem sok. Tehát akár egy 60 puszta, egy MNB-s milliárdos eltűnt pénzek esete, Mészáros Lőrinc elképesztő meggazdagodása. Tehát mi az, ami még belefér az embereknek, és mikor mondják azt, hogy na jó, ez már nekem sok. És hol van itt a kritikus gondolkodás? Egyrészt ez mindig, ez minden embernél természetesen máshol vannak a tűrés határok, de nem akarom megkerülni a választ, mert hogy itt arról a pontról beszélünk, amikor van egyszer csak politikában is egy olyan, hogy a tükör megreped, recs, és akkor összetörik, és már nem olyan a kép, mint előtte. Ugye az egy régi közhely, hogyha a tükör egyszer eltört, akkor bárhogy próbáljuk, nem tudjuk úgy megragasztani, hogy az ne látszódjék. És az, hogy mikor van egy ilyen töréspont, mondjuk egy politikus történetén, vagy a politikus karizmáján, vagy hitelességén, ezek rendkívül változóak lehetnek, és sokszor, tehát utólag mindig lehet látni, de előre sokkal nehezebb megjósolni, hogy mi az a pont. Itt azt kell jól látni, hogyha megtörtént ez a tükörtörés, vagy ez a recsenés, akkor onnantól a politikusnak minden egyes lépése, mondata, intézkedése teljesen más megvilágításba kerül. És erre a már említett Gyurcsány Ferenc azért jó példa, mert nála az összödi beszéd nyilvánosságra kerülése és az utána lévő helyzetkezelése, tehát ahogy így reagált erre a dologra, az volt a táborán belül egy olyan töréspont, hogy pont amit csinált előtte, pont ugyanazok a lépések, azok másként hatottak. Tehát
Gyurcsány Ferenc, amikor feltűnt, akkor az volt a jellemzője, hogy a maga iszonyatosan erős karizmájával járta az országot, minden héten volt egy bejelentés, 100 lépés program, első lépés, és így tovább. Tehát mondta és csinálta és tette, amelyet a saját tábora az összödi beszéd előtti időszakig mind-mind pozitívumként tartott számon, hogy végre itt van egy energikus vezető, végre valaki döntéseket hoz, csinálja, ötletei vannak, és megy előre. Az összödi beszéd után ugyanezek a lépései, bejelentései, a minden héten volt egy valamilyen új dolog, azok úgy hatottak, hogy micsoda káosz van, egy dolog mellett nem képes kitartani, folyamatosan újabb és újabb ötletei vannak, mi ez a kapkodás, mi ez a hebrencs intézkedésmód, és így tovább, és így tovább. És ez minden politikusnál ez a veszély fennáll. Az, hogy a varázsa, ez a bizonyos politikai varázsa eltűnik, a karizma mellé tartozik, és ezt így nehéz definiálni, de van egy olyan politikai varázs, ami tényleg megdelejezi az ő közönségét, ami által bármit, de tényleg bármit elhisznek neki a táborában, hogyha ez a varázs elmúlik, ha ez a tükör összetörik, akkor onnantól hiába teszi ugyanazt, hiába mondja ugyanazt, nem fognak számára hinni. És ugye Magyar Péternél az a varázs még megvan, tehát hogy megint csak egy példát mondok, hogy az, hogy ő folyamatosan a közösségi médiában posztol, tényleg 2 óránként van valamilyen új üzenete. Azokat írja a posztokat szerinted? Az egészen biztos, hogy ő írja, és ennek olyannyival tanulja voltam, hogy amikor az 5 pontban podcastben a vendégem volt Magyar Péter, akkor ugye a beszélgetés, ami zajlott a stúdióban, meg utána a háttérbeszélgetés előtte-utána, tehát hogy több órát töltöttünk együtt, de hát közben sem állhat meg a posztolás, és ő maga ott közben is posztolt, és akkor szemtanúja lettem ennek, hogy hogyan is készülnek ezek a posztok, tényleg a másodpercek alatt kitalálja és posztolja, meg hát láttuk március 15-én is, hogy a Tiszának a kommunikációja, az utókommunikációja az ugye a rendezvény után kezdődött pár órával, mert a vezető színpadon állt, vagy a közönség körében volt, vagy tartott még egy sajtótájékoztatót, tehát nem tudott posztolni ezen időszak alatt. Ő maga ezt nem engedi ki a kezéből, Magyar Péter. Ezt most pozitívumként tartja a saját tábora számon. Tehát azt a politikusi karizmának az erősségének tudják be, hogy ő azonnal posztol, hogy megvívja a politikai csatákat, és Galcs Tamástól kezdve Mencer Tamásig mindenkinek nagyon erősen azonnal beszól, és helyre teszi a független lapokat is azonnal a másodperc töredéke alatt. Ezek mind pozitívumként jelennek meg. Ha nem tudom mitől, és mikor történne, de mondjuk egy törés van ebben a történetben, elmúlik ez a varázs, akkor Magyar Péter hiába posztol ugyanennyit, és hiába vívja meg ugyanígy a politikai csatáit, úgy fogja felfogni a közönség, hogy hát mi ez a kapkodás, miért kell állandóan posztolnia, miért nem dolgozik ehelyett, miért nem csinálja azt, ami mondjuk a feladata inkább, és így tovább, és így tovább. Tehát, hogy azért mi választók is könyörtelenek tudunk lenni, és egy politikusnak pontosan ugyanazokat a mondatait és lépéseit tudjuk nagyon díjazni, de tudjuk ugyanilyen vehemenciával elítélni, attól függően, hogy a karizmának és a történetnek ez a fajta varázsa megvan-e vagy sem. Ha újra felteszem azt a kérdést, amit a podcast legelején, hogy akkor vajon most ki a karizmatikusabb, Orbán Viktor vagy Magyar Péter, akkor mit mondasz erre, Szabi? Hát akkor visszadobom azt a kérdést, hogy a karizma mennyiben mérhető. Hogy tudunk-e egy olyan Excel táblát csinálni, ahol egy ilyen karizma versenyt hirdetünk, és akkor elkezdjük valamilyen objektív mérőszámok alapján pontozni ezt az egész eredményt. Nagyon sokban hasonlítanak egymásra Orbán Viktor és Magyar Péter, mint hogy a karizmatikusan, erős karizmával rendelkező politikusok jellemzően sok hasonlósággal bírnak. De én azt gondolom, hogy
annyiban is hasonlít Orbán Viktor és Magyar Péter, hogy nem karizmaversenyt szeretnének nyerni, ezek mind eszközök ahhoz, hogy megnyerjék a választást, és valójában azt, hogy a kérdés, hogy melyik ki a karizmatikusabb, az helyesebb úgy feltenni, hogy a két erős, karizmatikus politikus közül most kinek működött jobban a karizmája, ki tudta jobban meggyőzni a választókat, hogy rá van szükség. Ezen fog múlni április 12-e. Érdekes lesz majd visszanézni ezt a felvételt április 12 után, és egyfajta tanulságképpen az a kérdésem még hozzád, hogy mi lenne a 3 legegyszerűbb tanácsod a hallgatóink, nézőink felé, hogy mi az, amit érdemes megérteniük, odafigyelni rá, hogy sokkal inkább tudjanak a politikai történetek mögé látni, sokkal kevésbé tudják őket érzelmileg befolyásolni. Mi lenne ez a 3 dolog? Mondok pár akkor olyan tanácsot, ami még hasznos lehet itt a választásokig hátralévő napokban, de a továbbiakban is, mert hogy azt is azért látni kell, hogy bár nagyon sokan április 13-át úgy várják, hogy akkor végre legalább lesz valami döntés és nyugvópontra jut minden, politikában nincs ilyen, lesz egy határvonal, de új politikai küzdelem, új politikai meccs kezdődik, tehát ezek a tanácsok, ezek időtlenül mindig hasznosak lesznek. Az egyik az egy ilyen nagyon lehet Coelho-inak tűnik, hogy nyugalommal közelítsük a dolgokat. Tehát amikor van valamilyen történés, akkor ezek sosem az adott pillanatban hatnak. Maga a jelentősége egy adott történésnek, az érdemes pár hét múlva is visszagondolni, hogy egyáltalán beszélünk róla. Hány olyan történés volt most, ahol azt gondolta esetleg egy választó, hogy na akkor itt dőlt el a választás, és ezen múlik minden, ma meg már nem is beszélünk róla, nem emlékszik senki rá, és adott esetben az a választó sem beszél, vagy gondol erre a dologra. Tehát, hogy itt a történések értelmezésénél indokolt a nyugalom. A másik ilyen jó tanácsom, hogy hogyan tudjuk megítélni azt, hogy mi a súlya egy-egy történésnek. Végezzük el mindig azt a tesztet, hogyha ugyanez a dolog történne, pont ugyanez a dolog, csak felcseréljük a szereplőket, és mondjuk nem az ellenfélnek, vagy az általam gyűlölt politikusnak a mondatáról van szó, hanem mondjuk az én vezetőm, az nekem szimpatikus vezetőm mondaná ugyanezt. Vagy úgy fordítjuk meg ezt a dolgot, hogy például felháborodnánk-e azon, hogyha nem az ellenfél fórumán történne valami, hanem az általam szeretett párt fórumán történne pontosan ugyanez. Ezt azért érdemes elvégezni, mert akkor jobban érteni fogjuk, hogy önmagában felháborító a történet, vagy sem. Ezt a tesztet legutóbb, csak hogy mondjuk egy példát, akkor meséltem, amikor például tiszás kommentelők, meg tiszások kérdezték tőlem, hogy hát az, hogy Ruszin Szendi Romulus fegyvert vitt egy fórumra, hogy ez miért okozott ekkora nagy felhorgadást például a nyilvánosságban. Gondolja el mindenki, hogyha a fideszes politikus, a honvédelmi miniszter jelenik meg egy fegyverrel egy fórumon, akkor ugyanígy reagálna rá ugyanez a tiszás kommentelő, vagy tiszás szimpatizáns? Nem. Tehát, hogy érdemes ezt a tesztet mindig elvégezni a másik irányba. És akkor kéne ugye egy harmadik tanácsot is adnom erre az egészre. Az pedig az lenne, hogy a mostani választást, április 12-ét hajlamos mindkét oldalnak a szimpatizánsi tábora egyfajta olyan utolsó lehetőségként, egy mindent eldöntő választásként értelmezni, hogy kész, itt vagy A irányba megy a magyar történelem, vagy B irányba megy a magyar történelem, és így dől el minden. Na most ez 4 évente így van. És azért gondolják így a választók, mert valójában mindkét oldalnak, most is a Fidesznek is, a Tiszának is, Orbán Viktornak és Magyar Péternek is az az érdeke, hogy
úgy gondolják az emberek, hogy a mostani voksoláson, a mostani X-ünkön dől el a következő évtizedekre minden, azaz ez egy mozgósító eszköz, hogy mindenki menjen el szavazni. Amúgy mindenki menjen el természetesen szavazni. Tehát így lesz ez 2030-ban, így volt 2022-ben, 18-ban, minden egyes választáson így van, hogy sorsdöntő választás előtt állunk, és ezért az a jó tanácsom, amellett, hogy természetesen hozza meg mindenki az előbbi teszteket is elvégezve a döntését, hogy azért ne gondolja azt, hogy véget ér a történelem, hogyha nem a neki kedves párt fog győzni, vagy nem a neki kedves vezető lesz a miniszterelnök a következő választások, vagy a következő 4 évben, mert hogy sorsdöntő választásra minden 4 évben sor kerül. Szabi, köszönöm, hogy jöttél, és beavattál minket a politikai kommunikáció rejtelmeibe. Nagyon hasznos volt. Köszönöm szépen a meghívást. Bízom benne, hogy neked is segített ez a beszélgetés, hogy jobban értsd, hogyan működik a politikai kommunikáció. Ha értékesnek találtad, akkor megköszönöm, hogyha ezt egy feliratkozással és egy lájkkal jelzed a YouTube csatornánkon. És ha kíváncsi vagy más Karizma Podcast beszélgetésre, amely nem a politikáról, hanem az üzletről és az önismeretről szól, akkor kattints ide, a képernyő jobb felső sarkába, ez az, és már indul is.